Első fél időben nagyon határozottak voltunk és biztosak, tehát ez kifejezetten tetszett. Aztán korán váltottam, és a második fél időben nem volt már olyan feszes a csapat. Ezt azok, akik bejöttek, azoknak ebből tanulni kell, hogy így nem lehet, mert akkor majd legközelebb még később fognak bejönni. De az első fél idő az szerintem annyira meghatározó volt, hogy ezt is el tudtuk viselni. Hát még annyit csak, hogy tehát szeretném megköszönni azoknak, akik megteremtették a lehetőséget, hogy tudjam, mikor búcsúzom az NB1-es cserepattól. Úgyhogy legalább így egy határozott és győzelemmel mondhatom, hogy sikerült búcsúzni. Sikerült. Köszönöm nekik még egyszer. Hát az előző héten több játékosunk is válogatottban volt, de ennek ellenére nagyon keményen készültünk erre a meccsre, és én úgy gondolom, hogy az első percről kezdve küzdöttünk, és megtettünk mindent azért, hogy mi jöjjünk így összesként. Első szó természetesen a gratulációi, teljesen megérdemelten nyert a vendégcsapat. Ugye 6 gól lett azt hiszem a végén, ez azt gondolom realitás, csak hogy az elosztással nem voltam megelégedve. Igazából a komoly kritikát azt szeretném megtartani az öltözőben. Azt gondolom, hogy Kecskemét után nekünk véget ért a bajnokság, vagy legalábbis úgy tudat alatt az érzésem, és nagyon nehezen tudunk fölpörülni a mérkőzésekre. Ezen mindenképpen változtatunk el. Igazából azon a második fél idő extra küzdő jelleg, az azon nem feletteti az első fél idő teljesen kiszámíthatatlan játékát. Mint támadásban, mint védekezésben azt gondolom, hogy alulmúltuk önmagunkat. Mondom, igen, ha már valami pozitívumot kell keresünk, az a második fél idő. De én azt gondolom, hogy ezen mindenképpen változhatunk, mert egyrészt nem is az eredmény, meg a pontok miatt, hanem a saját presztízsünk miatt lenne fontos, hogy újra visszataláljunk arra az útra, aminek indult. Szerintem nem kezdtük elég nagy hőfokon a meccset, nem sikerült se a támadásban, se a védekezésben megtalálnunk a legjobb megoldásokat. Aztán az öltözőből jól jöttünk ki, szerintem elég jól küzdöttünk a második fél időben is, úgy, ahogy fel tudtunk pörögni, és én is szeretnék gratulálni a Vácnak.